Nagyon sok szeretettel köszöntöm ismét a hallgatóságot. A nevem dr. Bugris Valéria, és velem szemben Suhaj Dániel dr. Urbán Veronika ül. Magának a podcastnak a témája továbbra is az öregedés tudománya, és már az első felvétel során megemlítettünk olyan témákat, amik szerintem mindenki számára érdekesek. Jó magam részéről inkább így vegyészeti, biokémiai, illetve táplálkozástudományi szemszögből próbálom megvizsgálni ezt a kérdést, míg Vera a biológiához és a sejtbiológiához törekszik jobban visszanyúlni. Úgyhogy bízom benne, hogy továbbra is hasznos információkkal szolgálunk majd számotokra így a hétköznapjaitok során, vagy hétköznapjaitokba. Már a múltkor nagyon sok érdekes kérdés volt, és éppen csak elkezdtük az izgalmas beszélgetést, úgyhogy most egy kicsit folyjunk így a részletekbe, hogy szerinted, mint öregedés, ebbe hogyan lehet beavatkozni? Folyamatosan érnek bennünket hatások, még akkor is, hogyha azt hisszük, hogy nem. És ebből jönnek betegségek, tényleg úgymond összeadódnak a károsodások, és még hogyha csak azt vesszük, hogy azt hiszem, hogy nem történik velem semmi, mégis hat rám az UV-sugárzás, hat rám a gravitáció. Folyamatosan úgymond egyébként tényleg a mindennapi stressz is ér, hogy ez is nagyon sok hatást kelt, vagy egyszerűen csak a létfenntartásunk az, ahogyan mondjuk tényleg az energiát termeljük, akár az ATP-nél, hogy ott mennyi melléktermék, akár az oxigén, akár a szabadgyökök, ahogy termelődnek, ezek mind-mind hatással vannak ránk. És az entrópia növekedést figyelem, akkor tényleg a rendezetlenség az így megjelenik. Hogy így, te hogy látod egyébként, hogy hogyan lehet ezekkel a folyamatokkal úgymond szembe menni, mert számomra ez egy kicsit ilyen szembemenés, vagy te hogy látod? Az a célunk, hogy egy aktív, produktív, értelmes életet éljünk, és ne betegségekkel töltsük az utolsó éveket, tehát sem, meg úgy egyáltalán. Tehát, hogy az egészségtartamot szeretnénk kitolni. És ahogy mondod, úgy tűnik, hogy minden ellenünk dolgozik, az entrópia. Az alapvető termodinamikai törvényszerűségek, igen. Az univerzum fizikája ellenünk dolgozik. De ugye nem mi kutatók vagy tanácsadók próbálunk szembe menni az entrópia növekedéssel, tehát ebben segítségünkre van az evolúció maga. Tehát ugye igen, hat ránk az UV, a háttérsugárzás, a szabadgyökök, a toxinok, a minden, ami szétzilálná a rendszert. De csak ha az univerzumot nézzük, ugye a táguló világegyetemben egyfolytában növekszik az entrópia. Igen. Tehát úgymond tényleg szinte elképzelhetetlen, de ugye hát az élet létezése maga egy bizonyíték arra, hogy az univerzum, az egyfolytában elrendetlenedő univerzum kicsin szigetein, ugye mégiscsak elképzelhető, hogy rend legyen, tehát az élő sejtben, az élő szervezetben egy abszolút rend van. Tehát annyira rend van, hogy minden atom tudja, mi a dolga egy élő szervezetben. Szürreális is számunkra. Van az a picike kitétel ott a fizikokémiai törvényszerűségeknél, hogy a magára hagyott rendszer rendetlenedik el, igen. És hogy energiabefektetéssel rendet tudsz rakni benne. Most ezt az energiát, ezt már befektette az evolúció. Sziszi-fuszi, évmilliárdokig, 4 milliárd évig, 3-4 milliárd évig tartó szelekcióval és fejlesztéssel kialakította azokat a rendszereket, amelyek ebben a pillanatban is dolgoznak benned, meg bennem, hogy szembe menjenek ezekkel a törvényszerűségekkel. Ugye, tehát, hogy ezt ő már kitalálta. Csak az ember relatíve hosszú életű, de ott van a grönlandi cápa, amelyik 500 évig is elélhet a legújabb kutatások szerint. Hát ugye ez nem véletlen. Tehát azt mondjuk, hogy ott az Atlanti-óceánban, meg a Jeges-tengerben ott milyen nyugis neki ott 1000 méter mélyen, de mindennek megvan a saját maga életkörülménye. De 500 év az már nem véletlen. Tehát ott olyan mechanizmusok vannak, olyan DNS javító mechanizmusokat írnak le az ilyen hosszú életű folyóban, vagy a Galapagosi teknősben, vagy magában az emberben,
amik miatt az a meglepő, de most komolyan, az a meglepő, hogy egyszer csak miért ér véget ezeknek a mechanizmusoknak a működése. Tehát ezeknek a mechanizmusoknak a léte a lehető legtermészetesebb dolog. Az a kérdés, hogy ezek miért állnak le? Tudnál esetleg mondani nekünk néhány olyan tudományos eredményt, vagy elmagyarázni párat, ami egyébként azt mutatná meg nekünk, hogy egyrészt miért áll le, másrészt meg, hogy van-e rá mód, hogy ez tovább menjen? Számos hipotézis van ezzel kapcsolatban, hogy miért is kell nekünk egy idő után megöregedni. És kezdetben ilyen evolúció elméleti megfontolásokkal tudtak csak válaszolni, mert nem tudtunk eleget biológiailag, biokémiailag a mechanizmusról, ami a háttérben játszódik. Most sem tudunk mindent, de nagyon közel járunk. Tehát kezdetben ugye ilyen filozófikus megközelítések voltak, Medawártól például, hogy hát a B oldalon, tehát a szaporodó képesség elvesztése után már nem működnek azok a mechanizmusok, az evolúció mechanizmusai, a szelekcióra gondolok elsősorban, amik a megfelelő fitness-t biztosítják, és a fitness itt a szaporodó képességet jelentette ezeknél az első megközelítéseknél. Tehát föl tudnak halmozódni azok a genetikai eltérések, mutációk, amik kedvezőtlenek, és ezt az életszakaszt érintik. Tehát egyfajta genetikai sodródás figyelhető meg Medawar szerint. Williams ezt pár évvel később még továbbfejlesztette, mondván, hogy épp azok a gének válnak a kárunkra, amelyek az A oldalon, ha szabad így, tehát én így szoktam, volt az A oldal a szaporodóképes időszak. Tehát amikor az A oldalon előnyünkre vannak fitness szempontjából, tehát szaporodó képesség szempontjából, azok a B oldalon éppen, hogy hátrányosak lesznek. Ez az antagonisztikus pleiotrópia elméletet. Pleiotróp, mert többféle hatása, és antagonisztikus, mert ez a kétféle, az A és B oldalon ugye egymásnak ellentétjévé válik. Tehát gondoljunk például Tarzanra. Ez jó példa, igen. Gyorsan igen, felnő, nagy body, mindenki őt akarja, gyönyörű, szép, nagyon sikeres szaporodásban, mert minden megy neki. De ugye a B oldalon ez a gyors növekedés, ez az erőnlét, ez az izomzat, ez a hátrányára válhat, mert csak tisztes családapa lesz belőle előbb-utóbb, ugye, és leül egy kicsit, és még mindig megmarad ez a növekedés dolog, és Tarzanunk elhízik. Elhízik, cukorbeteg lesz, rákos lesz, stb. Tehát jönnek elő az öregedési betegség. Tehát van ebben valami, de ez még mindig csak egy elmélet, oké? Tehát ez nem azt jelenti, hogy ha valaki fiatal és egészséges, akkor el kellene kezdenie azon aggódni, hogy hát ez egyenes út az időskori betegségek felé, mert épp itt jön be a tudás, ugye, hogy ha ismerjük a genetikánkat, ha ismerjük ezeket a tendenciákat, akkor szembe tudunk vele menni. Kirkwood meg egyenesen azt mondta, hogy eldobható a testünk, hogy az evolúció kizárólag a csíravonalra koncentrál, tehát arra a sejtvonalra, arra a kitüntetett sejtvonalra, ami már az embrionális élet során egy külön vonulatot jelent, tehát teljesen külön mozog a 3 csíralemeztől, 4. csíralemeznek is nevezik. Tehát ez az a sejtvonal, ami a 2 generációt összeköti egymással. És ha megnézzük, itt tényleg a genom föl van polírozva. Ugye ezekből a sejtekből lesznek az ivarsejtek. És az ivarsejteken hát van egy epigenetikai készlet, de az, amikor egyesülnek, az letörlődik. Tehát az első sejt, a megtermékenyített petesejt, a zigóta, amiből kiindulunk, az már nem tartalmazza az előző élet epigenetikus tapasztalatát, memóriáját, ráíródásait, vagy legalábbis a legnagyobb része letörlődik erről a sejtről. Tehát erre mondtam, hogy fel van polírozva. Tehát a csíravonalra koncentrál, az ivarsejtekre koncentrál, a következő generációra koncentrál. Ugye és az összes többi eldobható. Tehát ez is így. De amúgy tényleg, tehát evolúció elméleti fejtegetések ezek,
semmilyen szinten nem kell az egyes emberre lebontani, illetve a geroscience, az öregedés tudomány egészen másképp közelít, tehát azt mondja, hogy a fenntartó mechanizmusokat ismerjük meg, és ezeket próbáljuk támogatni, illetve azokat az öregedési jellemzőket ténylegesen, ahogy mondod, próbáljuk meg megakadályozni, csirájában elfojtani, tehát a kifejlődésüket megakadályozni, és ez lehet az áloga egy hosszú egészséges életnek, egy olyan életnek, amiben a health span, tehát az egészségtartam csak nem egybeesik az élettartammal. Hogyha én figyelem a testemet, és figyelem benne azokat a változásokat, amik történnek, és figyelembe veszem az entrópiát, az energiaminimumot, meg nagyon-nagyon sok minden dolgot is, meg említettél most 3 elméletet is, és felhoztuk az öregedéstudományt, akkor ezeket a folyamatokat nyomon követve én konkrétan tudok hatni a saját úgymond testemnek az egészségére, azzal, hogy valahogyan befolyásolom azt. Mit nevezünk egészséges életmódnak ebből a szempontból? Öregedés szempontjából egy kicsit más az egészséges életmód, vagyis az alapelvek megvannak itt is. Tehát és mi az alapelv? A nagy életmódhibák elkerülése, dohányzás, alkohol, egyéb függőségek, az egészség főbb pilléreinek természetesen, tehát a 0. pillanattól, a megszületéstől fogva a késő akkorig optimálisan kell tartaniuk azt az egészséget, tehát a táplálkozás, makro-mikronutriensek bevitele szükséges, a túlzott bevitel az ugye nem tanácsos, különös tekintettel az ultrafeldolgozott élelmiszerekre. Akkor a táplálkozás táplálkozás után a második fő pillér a mozgás, tehát az étel is gyógyszer, és a mozgás is gyógyszer, és mind a kettőt megfelelő határok között kell tartani minden szempontból. Tehát mozgásban napi 30 perc, ugye WHO 10.000 lépés, tehát ezekről nagyon sokat lehet olvasni. Akkor a rekreáció, a pihenés, a társas kapcsolatok, ezek még az egészség pillérei, Maslow piramis, ugye, tehát a szükségletek piramisának minden szintjét, tehát akár az alkotás, akár a lelki élet szintjéig elmenve is, tehát Maslow piramisának minden szintje hozza meg azt az egyensúlyt egy ember számára, amivel sokáig élhet, de amúgy meg, hogy mondjuk már egy középkorú, vagy annál idősebb embernek, hogy mi az életmódjavaslat, az kinek mi? Voltak még egy pár, hogy is fogalmazzak, idegen szavak, amik így a laikusok számára szerintem idegenek. Említetted a genomot, említetted az epigenetikát. Ezeket így kifejtenéd, hogy mit jelent mondjuk, és akkor kezdjük a genommal, hogy tényleg azért, hogy lássuk azt, hogy tanuljunk egy kis biológiát, fogalmazzunk így. Tényleg öregedés kutatásban, öregedés tudományban nem lehet ezek nélkül, a fogalmak nélkül művelődni, tovább művelődni. Ugye már pedig az egészségnél van ott egy apróság. Tehát ugye a Lalonde modell szerint ugye az is nagyon fontos egészségdetermináns, hogy mennyire vagy művelt. Ugye? Tehát az egészségeddel kapcsolatosan is, meg ugye egyébként is. Tehát mennyire tudod azt a Maslow-féle piramist minden szinten megélni egyáltalán. Tehát ténylegesen egy kicsit tanulni kell, tehát azért vagyunk itt, hogy egy picit így felelevenítsük a dolgokat. Tehát a genom, ugye az, amit a szüleinktől megöröklünk, tehát a 23 pár kromoszóma, anyutól 23, aputól 23, ezt kapjuk, ez egy genom, egy sejtben, a megtermékenyített tetesejtben, ugye? És az összes sejtünk ebből lesz, az összes magvasejtünkben ugyanaz a genom másolódik be, tehát ez a mi genomunk, de több mint 200 féle sejtünk van. Tehát ezek a sejttípusok nem ugyanúgy használják ugyanazt az információtartalmat. És első körben a differenciálódás során. Mit jelent a differenciálódás? Tehát ugye amikor abból az igótából, ami mindent tud,
potenciálisan még minden információ a rendelkezésére áll, az egész szervezet létrehozásához. Ebből ugye szövet és sejt specifikusan ugye bizonyos információk letiltódnak, bizonyos információk pedig előtérbe kerülnek. Tehát ez a differenciálódás, amit az epigenetika vezérel. Tehát az epigenetikai jelzések, ezeknek az összessége az epigenom, ezt fogja megmondani az egyes sejttípusoknak, hogy a genomnak melyik részét használják abban a sejttípusban éppen. Kedvenc hasonlatom a szakácskönyv, tehát megöröklünk egy öreg szakácskönyvet, nagyon öreget, egy 4 milliárd éveset. 4 milliárd... Igen, mert az emberiségnek az összes információja benne van. Élővilág, tehát az élővilág élet születésétől kezdve idáig fejleszgette az evolúció ezt a szakácskönyvet, ami a mi genomunkban is ugye benne van. Igen. És ez egy olyan szakácskönyv, amiben ott vannak a receptek a gének fehérjéket kódolnak, a fehérjék pedig meghatározzák a tulajdonságainkat, úgy, mint enzimek, tehát, hogy mire vagyunk képesek, és úgy is, mint strukturális elemek, ugye, tehát, hogy most göndör a hajam, vagy egyenes, vagy izomzat, stb. És most még csak a külsőről beszélünk, de hogy minden egyéb információ igen, de az van, enzimek képében ugye a belső biokémiai működéseink is a fenotípus része, a fenotípus pedig a látható, mérhető tulajdonságaink összessége. Tehát ez egy fura szakáskönyv, mert ugye fehérjék leírása van benne, és azért is fura szakácskönyv, mert nagyon sok hely van a receptek között arra, hogy kis megjegyzéseket tegyünk. Tehát oda van írva, hogy ezt nem tudom, ezt reggel szoktam főzni, reggelire, ezt ebédre szoktam főzni, ezt vacsorára, ezt akkor, ha beteg vagyok, ezt akkor, amikor növekszem. Ugye, és ezek a kis megjegyzések, ezek nagyon szofisztikáltak, és nagyon több rétegűek. Tehát és beleszólhatok ezekbe? Én írom ezeket a megjegyzéseket? Hát részben, de ugye ezek gyakrabban programok, tehát ugye az egyik részén így mondjuk a fény belerúg, és akkor vannak, amik lefutnak maguktól, de nyilván egy tudatos ember ezekbe beleszólhat, tehát az életmód segítségével. Mi történik akkor, hogyha mondjuk olyan örökölt anyagom van, ami nem biztos, hogy megfelelő, hogy nem olyan variánst tartalmaz, ami számomra működőképes. Erre van megoldás? Belenyúlhatok? Írhatok megjegyzést? Igen. Tehát ugye a geroscience, egyáltalán ezeknek a kutatásoknak a másik eredménye a hosszú életgéneknek a keresése. Tehát, hogy mondjuk az a grönlandi cápa mitől él? Miért él annyi ideig? 500 évig, tehát hogy működik az a nagyon jó kis ripér, tehát hogy a javító mechanizmusok hogyan működnek benne vajon, illetve a hosszú életű emberekben hogyan működnek, milyen géneket lehet beazonosítani, amik azokban a populációkban, ahol tehát a blue zónákra gondolok, konkrétan a kék zónákra, igen. ahol rendkívül magas, vagy szokatlanul magas a többi populációhoz képest a 100 éven felüli emberek, ezeknek a centenáriusoknak az aránya. Tehát, hogy ők vajon mitől? Hát ezek jelenleg is vizsgálják őket, azt mondják, hogy azért fognak eltűnni a kék zónák, mert túl sokat vizsgálják. Igen, sokan járnak oda. Igen, sokan járnak oda, az nagy stressz, és akkor majd... Szegények, igen. Mégse lesz olyan jó nekik, de tényleg genetikusan lehet találni. Például a szicíliai ilyen centenáriusok között, ha jól emlékszem, akkor az APOE2 variáció elterjedt, az egyik gén, ugye, ami hosszú élettel erősen összefügg, a 3-as variációja az átlagos, a 4-es az, amelyik tehát az APOE epsilon 4 jelölt, az, ami az Alzheimer-kornak a kialakulásáért felelősnek tehető, de óvatosan kell itt fogalmaznunk, tehát nem
önmagában a gén az nem fogja meghatározni, nem feltétlenül. Tehát vannak 90 évesek, akik nagyon jól működnek ezzel az Alzheimerre predesztináló genotípussal. Tehát mindig a környezet függvényében kell néznünk egy génnek a manifestációját, tehát hogy mennyire Igen. tud megjelenni. De hát ugye a szicíliai centenáriusok, ugye az Apoel 2-vel azok tényleg, tehát már eleve egy kicsit, hogy mondjam, szerencsésebbek, de ez mind statisztikusan nagyobb az esélyük. De ha dohányzik, mint a gyárkémény, vagy issza a borocskáját literszám, meg fast foodot eszik, ami ugye nem jellemző arrafelé, akkor ezt ugyanúgy, ezt a genetikai esélyt, ezt el tudja rontani. Mi az, amit mondjuk esetleg haza is lehet vinni, hogy egyébként én tényleg egészségesen öregedjek, és nem akarok új fogalmat behozni, de az egészséges öregedés, a sikeres öregedés, az pont erről szól, hogy lehet, hogy van egy hajlamom egy adott öregedésre, vagy öregedésre, egy adott betegségre. Mert nagyim, mit tudom én, nálunk is mondjuk például az epe az mindig megjelent, vagy a szürkehályog mindig megjelent, vagy a hízékonyság, vagy a cukorbetegség, vagy bármi nemű ilyesmi. Sorolhatnám én is a kis csomagot, amit kaptam. De hogy gyakorlatilag egyébként az életmódomtól függ az, hogy ezek előjönnek-e, vagy sem. Hogy erre valami kis csomagot, hogy hogyan lehet erre figyelni. Kell hozzá tudás, én azt mondom. És az a nagyszerű, hogy egyre jobban tudjuk. Tehát még ugye 2003-ban jött ki a Human Genome Project az első szekvenciával, nem tudom hány millió dollár lett végül, vagy milliárd dollár lett végül. Most egy picit kedvezményesen 70 000 forintért meg tudtam csináltatni a saját genomom szekvenálását. Tehát az már egy biohack, ugye? Ha tudom, hogy mivel jöttem, milyen csomaggal érkeztem. Mert mondjuk én tudom, hogy MTHFR 677-es mutációm van, tehát nekem világéletemben sok sötét-zöld leveles zöldséget kell ennem, mert abban van kellő mennyiségű folát, ugye? De ez az SNP, ez a génvariáció, ez rontja ennek az enzimnek a működési hatékonyságát, mert termolabillá teszi, szóval mindig ez így nagyon ilyen szakszöveg. De hogyha én ezt tudom, akkor tudom, hogy nekem mire kell odafigyelnem. Tehát hogy első körben tényleg ez a tudás. Ha tudom azt, hogy APOE ezt a kedvezőtlen 4-es variánst örököltem, akkor nehezebb dolgom van. Tehát vannak olyan csomagok, amiknél sokkal szorosabban kell figyelni, de nem vagy áldozat, csak lehet, hogy többet kell tenned. Tehát ott épp Dél-Bredezen kutatásai mutatják meg azt, hogy mikre kell figyelni. Tehát az alvási apnoétól kezdve a penésztoxinokon keresztül, a szájhigiénén át, annyira multifaktoriális az Alzheimer kifejlődése, még ezzel a pehesebb genotípussal is, hogyha ezekre mind tudsz figyelni, akkor elkerülheted ezt a látszólagos predesztinációt. Ezt a részét így értem, és akkor megpróbálok egy kicsit más szemszöget nézni így ehhez, hogy gyakorlatilag az, hogyha mondjuk én nem csinálok meg egy ilyen vizsgálatot, hanem csak megfigyelem azt, hogy szüleim, nagyszüleim, családban milyen betegségek vannak és hogyan, és mondjuk most csak egy nagyon egyszerű példát, nagyon egyszerű, hétköznapi példával élnék, mert sajnos itt Magyarországon ez már mindennapossá válik, cukorbetegség, elhízás, obezitás, stb. Mennyire vagyunk rá hajlamosak, szív- és érrendszeri problémák, mennyire vagyunk rá hajlamosak. Itt azért Dunát-Tiszát lehet rekeszteni belőlünk ebből a szempontból, és gyakorlatilag, hogyha ezeket megvizsgálom, hogy a családban előfordult, van ilyen, akkor megnézem azt, hogy
melyek azok az ételek, melyek azok a táplálékok, amik mondjuk így, ahogy te is mondtad, a sötétzöld leveles zöldséget. Lehet, hogy én nem fogom tudni azt melyik genotípus hogyan, milyen számszerűen, vagy számszerűen hogyan lehetne őket felsorolni, de tudom azt, hogy a családunkban előfordult már az epe probléma, akkor nem fogok zsírosat enni folyamatosan, mert elő fog jönni. Viszont egyszer-kétszer megjelenik a tányéromon, de az már nem okoz úgy gondot, mert jól működik a szervezet, azt a picit elbírja. Úgyhogy röviden én erre gondolnék. Hát így van, de ugye hát a családfavizsgálata a legegyszerűbb, legolcsóbb és a legkevésbé invazív genetikai vizsgálat, amit bárki bármikor megtehet. Így van, hétköznapi. Karácsony, úgyhogy javaslom. Azt meg lehet vizsgálni. Mindenki írja össze, a család összejön, hogy kinek milyen... Nagy, te mióta érzed így, hogy gondok vannak? Függ össze, vagy tehát egy szerzett dolog, tehát mondjuk rosszul táplálkozott, vagy eleve van valamilyen hajlam. Hát a betegségek halmozódása az genetikai hátteret sejtett, de lehet, hogy csak 7. ziglen rosszul táplálkoztak a rokonaid, bocsi. Igen, bőven benne vagy van, az bőven. enyémek. Tehát ez bárkivel előfordulhat. Oké, de akkor is kell tudnod értelmezni a dolgokat. Persze. Megfelelőképpen. Itt jön a képbe az, hogy azért tudjam azt, hogy mondjuk a cukorbetegség, a szív- és érrendszeri problémák, az obezitás, az mitől függ. Hogy nem biztos, hogy éppen a fánkot fogom enni nem is tudom, somlói galuskával, hanem mondjuk tényleg odafigyelek, hogy mi van a tányéromon. Ez ebből a szempontból lényeges. Maximálisan egyetértek. Edukáció, igen, mindenképpen. Hát nagyon szépen köszönöm a mai napot is. Köszönöm, hogy hívtál.